soha nem engedem, a napfény íze, csak te vagy nekem. Kezeket föl! Jó estét! Jó estét, Borva! Aki várta a mai bulit, tudjátok, sikítál! Jó estét! Hello mindenkinek! Szeretettel köszöntünk benneteket, beszélgettünk, egy nagyon-nagyon aranyos mini tévéstából beszélgettünk, akikkel már nagyon sok éve itt vannak most is elől, és kérdezték, hogy miben más a Porvai buli, milyen az, amikor harmadszor egymás